Az idei Balatongyöröki Jazz Fiesta nyitóestje fergeteges hangulatban zajlott. Nagyon sok jazzkedvelő összegyűlt Györök főterén, a színpadon pedig kiváló zenészek szórakoztatták a közönséget. Charleston kosztümös táncos lányok vezették fel az est kezdeteként a Happy Dixieland Band zenészeit a Györöki mólóról indulva. A mólóról kiérve kisebb közönség fogadta a felvonulókat. A hangulatos zene és a táncos lányok mágnesként vonzották az arra járókat. A főtérre már egy kisebb tömeget hoztak magukkal a zenészek. A színpadra lépve a Happy Dixielandben tagjai zenéltek. Az est leghosszabb koncertje Urbán Orsolya és Kolman Gábor előadó művész közös fellépése volt. Kolman Gábor számos európai jazzzenész fellépett más színpadra. Nagyon sok mindennel foglalkozom párhuzamosan, egyrészt a Budapest Jazz Orchestrának vagyok az igazgatója, Jazzmania Big Bandnek a zenei vezetője, van egy saját kvártettem, amelyiknek Fortunes Quartet a neve, illetve van ez a trió, amelyikkel ma este fel fogunk lépni Urbán Orsolya nevével, fémjelzett Urbán Orsolya trió, amiben még Horányi Sándor barátom gitározik, és hát több egyéb formációban is előfordulok session zenészként, tanítok a Zeneakadémiának a gyakorlóiskolájába, a jazz tanszéken. Kolman Gábor szerint hazánkban a jazz zenére van igény, de a körülmények nem biztosítanak megfelelő teret a műfajnak. Nálunk ennek a műfajnak sohasem volt elég nagy a publicitása, illetve nem volt meg az a folytonossága, ami esetleg más szerencsésebb országokban nem így alakult. Csak mást ne említsek, Budapesten egyetlen egy jazz klub van jelen pillanatban, tehát ez körülbelül fémjelzi a mostani helyzetet. Én azt gondolom, hogy az emberek azt hallgatják, amit megismertetnek velük, és aztán ők el tudják dönteni, hogy tetszik-e nekik, vagy nem. Alapvetően azt kijelenteni, hogy ez ezzel a műfajjal megtörtént volna, ezt nem lehet. Tehát én azt gondolom, hogy igenis volna rá igény, ez egy ugyanolyan ország, mint bármelyik másik. Egyszerűen a publicitást kellene növelni. Teach.
taking a long trip, they're taking a big rip, they're gonna be real hip, they're gonna be on time. Shane Horner, it was maiden, gonna be maiden, marriage is just fine. All in on it is for spoonie, be the one no TV, while we all play, till it away. A rendezvény visszatérő fiatal tehetsége Boros Réka minden évben kiereszti hangját a Fiesta színpadán. Még késő esti koncertje előtt kérdeztük, miért szereti Balatongyörököt. Én egy 21 éves főiskolás diák vagyok, és nyáron nagyon-nagyon vonzó a Balaton és a környéke, ugye, mint nyaralási helyszín. És hát nagyon-nagyon tetszik egy Györök, szerintem nagyon-nagyon szép hely, illetve nagyon szeretek énekelni, nem vagyok profi, de azért van valamennyi tapasztalatom, és nagyon nagy élmény szokott lenni, amikor ennyi ember lát, és tényleg jazz szól egy Balatonparton, azért ez nagyon-nagyon hangulatos tud lenni. Boros Rékát a Jam Session után láthatta a késő estig fennmaradó hallgatóság. De ne szaladjunk ennyire előre, sötétedés után a közönség soraiba Györök polgármesterét is megtaláltuk. Én úgy érzem, hogy Balatongyörökhöz legjobban a jazz zene illik, és ezért fontos, hogy nálunk ezt a műfajt meg tudtuk honosítani az elmúlt években. És szereti a jazz zenét? Igen, szeretem. Az est főfellépőjének énekesnőjét, Urbán Orsolyát is megkérdeztük, milyen volt az este. Nagyon jó volt, sokan voltak, tényleg számomra meglepően sokan ülték végig a koncertet, és hát nagyon jó volt az idő, ideális az ilyen szabadtéri programokra. Úgyhogy nagyon jó volt a hangulat, és nagyon jól éreztük magunkat. És terveztétek, hogy esetleg még eljöttök ide hozzánk? Hát nagyon szeretnénk. Jó lenne, hogyha ezt minden évben megjátszhatnánk, hogy eljövünk ide, mert mindig jó az ilyen hálás közönségnek játszani. She's with me, I blink the lights to let you know tonight's the night for me and you, my part-time lover. We are on the cover of passion on the run, chasing love up against the sun. We are strangers by day, lovers by night, knowing it's so wrong, but feeling so right. Friends and we should meet, just pass me by, don't even speak, don't want nothing to be wrong, but part-time lover. Nagyon jól érzem magamat, kifejezetten tetszik a zene és a hangulat. Többféle kötődés is van a dologhoz. Először is nagyon szeretjük a zenét, nagyon szeretjük a jazz zenét. A kubolista Vargendre a botonfilmet próbálja tanítani szakszofonra, és Balaton Edericsről jöttünk, és az edericsi polgármester a dobos, Tóth Péter. Egy külföldi meglepetés vendég színpadra lépett, aki éppen Balatongyörökön töltötte szabadságát. Zárásaként minden fellépő közösen zenélt. A Jam Session egy örömzenélés, amikor több zenész találkozunk, és úgy is tudnak együtt zenélni, hogy soha nem látták egymást, de ismerik azokat a jazz standardeket, azokat a számokat, amik egy ilyen összrepertoár tulajdonképpen minden jazz zenész ismer, és együtt tudnak zenélni, örömzenélni, ez a lényege. Mostani Jam Session is szenzációs volt szerintem. Volt itt egy németországi énekes, aki úgy jött föl a közönségtől, soha nem zenéltünk vele együtt, és szenzációs hangulatot csinált, egy profi énekes itt nyaral. Például ez a varázs, ez a spontaneitás, hogy megjelenek zenészek, kedvük van, lelkesen csinálják, játszanak, énekelnek, és ettől lesz az egész nagyszerű. We'll be right back.
don't you come back no more. What you say, the road jack? Don't you come back no more, no more, no, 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 no. Hit the road jack. Don't you come back no more. Hit the road jack. Don't you come back no more.